Nem badalság azt mondani, hogy pár rövidke évvel ezelőtt eszünkbe sem jutott volna, hogy a mesterséges intelligencia tudománya olyan szintű fejlődésen megy keresztül, ami napjainkban emberek százezreit és millióit is csaphatja be. Az ártatlannak tűnő AI generált képektől és videóktól egészen politikai botrányokig vannak ismereteink arról, hogy mire képes ma már ez a tudományág, de olyan erőről beszélünk az MI nevében, ami ma már nem élő szeretteinket is képes, akár egy fotó alapján úgymond visszahozni. A Tandem legújabb adásában vendégem dr. Pusztai Virág, az STE-JGPK mozgóképkultúra tanszék főiskolai docense, akivel a médiakritikusság és az AI lehetséges veszélyeiről fogunk beszélgetni. Köszöntelek a stúdióban, köszönöm, hogy elfogadtad a meghívásunkat. Köszönöm szépen én is a meghívást. A mesterséges intelligencia, akár tekinthetünk úgy is rá, mint egy úgynevezett kifogyhatatlan forrásként lassan, amiről mindig lehet valami újat mondani. Mindig előjön valamilyen újabb fajta szegmens. Ebben az esetben a mozgókép világából, tehát a média világából milyen újabb fejleményeket vehet az észre, aki talán egy kicsit figyelmesebb szemmel követi a fejleményeket? Nem szeretném a nézőkben azt a képzetet kelteni, hogy mesterséges intelligencia szakértő lennék, és hogy annyira naprakész lennék a technológiai fejlesztésekkel kapcsolatban. Nyilván én elsősorban média elméleti oldalról, illetve a hatás felől tudom megközelíteni, és elsősorban azokra a jelenségekre fókuszálok, amik leérnek a fogyasztóhoz, és amiket nap mint nap tapasztalhatunk. Nyilván azt látjuk, hogy a mesterséges intelligencia generálta média szereplők, azok egyre nagyobb teret kapnak. Nagyon sok AI influencer van például a közösségi médiában, de az AI műsorvezetők is megjelentek, időjárás jelentők, vagy akár hírolvasásra is használják a mesterséges intelligenciát. Tehát ez nyilvánvalóan jelen van, és természetesen a film világában is egyre több fejlesztés zajlik, és hát ez is majd érdekes újdonságokat hozhat el a számunkra. Nyilván vannak olyan forgatókönyvek is, vagy olyan jóslatok is, amik szerint a filmvilágában teljes átalakulást hozhat, hiszen akár a színészek és a díszlet és a teljes képi világ szerepét átveheti majd a mesterséges intelligencia generálta képsorok. Őszintén szóval én azért ebben nem hiszek maradéktalanul. Az biztos, hogy ez egy nagyon jó kísérlet lesz, hogy nagyon sokat el fognak ezzel játszani, akár a filmkészítők is, de hogyha nekem kellene megtippelnem azt, hogy mi várható a jövőben, szerintem azért az élőszereplős film is meg fog emellett maradni, hiszen persze nagyon vonzónak tűnik az opció, hogy bármilyen karaktert legyárthatunk a mesterséges intelligenciával, hogy a rendező azt mondja, hogy akkor legyen egy kicsit világosabb a hajszíne, vagy legyen 2 kilóval több vagy kevesebb az a szereplő, akkor ezt rugalmasan és gyorsan meg lehet csinálni, és az is biztos, hogy jóval olcsóbb filmet készíteni, vagy olcsóbb lesz filmet készíteni mesterséges intelligenciával, mint hogyha megépítünk a hatalmas filmstúdiókat, de talán pont emiatt azért az emberek szeretik a színészeket például, szeretik követni az ő munkásságukat, mint embert is megismerni őket. Van egy sztárkultusz, ami mindig is egy érdekes és izgalmas dolog volt, és a filmsztárok élete az például mindig is foglalkoztatta az embereket. És persze lehet ezeket is AI sztárokkal pótolni például. El lehet játszani, mint ahogy meg is teszik, hogy mondjuk egy virtuális média szereplőnek különböző közösségi média platformokon vannak profiljai, és akkor ott belehelyezik őket különböző szituációba, és ott mondanak dolgokat, vagy csinálnak dolgokat, vagy sütnek, főznek, vagy sminkelnek, vagy bármit csinálhatnak, de hát a valós embereknek meg pont abban van a varázsa, hogy azok tényleg olyanok, mint mi, és egy kicsit magunkra ismerhetünk, vagy egy kicsit összevethetjük saját magunkat vele.
Úgyhogy szerintem azért ez párhuzamosan meg fog maradni, és élvezkedünk egyet a mesterséges intelligencia lehetőségein, és aztán lehet, hogy hát nyilván túl nem lépünk rajta, de megszokjuk, hogy igen, ilyen opció is van, és ilyen is lehet. A húsvér szereplők esetében merül az fel nagyon sokszor, ahogy te is fogalmaztál, azonosulunk az adott szereplővel, vagy az adott színésszel. Legyen az például egy szerepen belüli azonosulás, vagy azonosság, vagy pedig a való életben, hogy milyen az az adott személy, mitől lesz valaki szerethető, vagy akár úgy is fogalmazhatnék, hogy mitől vonzódunk az adott színészhez például. Nagyon sok színész esetében van például ugye az, hogy nők ezrei, milliói vonzódnak hozzá a férfi színészekhez, de ugyanez fordítva is igaz egyébként, megfigyelhető, hogy férfiak ezrei követnek olyan női színészeket, akik nagyon sokszor nem is feltétlenül a színészi tehetsége miatt, hanem a fizikai, biológiai adottságai miatt követnek éppen. Tekinthetünk-e akkor, és komolyra fordítva a szó, tekinthetünk-e akkor a mesterséges intelligencia által kreált idomokra, és azokhoz való vonzódásra, mert ezzel is kell számoljunk a jövőben, egyfajta aberrációként, vagy inkább mondjuk azt, hogy ez előbb-utóbb elfogadott lesz, és egy alműfaja lesz úgymond a vonzalomnak, hogy olyat láthatunk, amit nem sűrűn látunk. Először a kérdés első felére válaszolnék, hogy vajon mitől lesz vonzó egy média szereplő vagy egy filmsztár. Pontosabban épp, hogy nem válaszolok erre a kérdésre, mert azt hiszem, hogy ha tudnánk a választ erre a kérdésre, akkor a mesterséges intelligencia tényleg tarolna, és akkor valószínűleg tényleg leváltaná az összes valós húsvér szereplőt nagyon gyorsan, mert akkor könnyű lenne úgy programozni őket, hogy ténylegesen az emberek szimpátiáját gombnyomásra kiváltsák, de hát pont ez az, ami nem lehetséges. Tehát apróságokon múlhat, hogy mi miatt kezd el nekünk tetszeni valaki, és miért érzünk iránta vonzalmat, vagy miért szeretjük őt a filmvásznon, vagy miért követjük akár a közösségi médiában. És pont ezek azok az apró pici emberi tényezők, amik miatt úgy gondolom, hogy nem fog teljes mértékben teret nyerni a mesterséges intelligencia, és nem váltja le a húsvér média szereplőket. Hogy aberráció-e, nem hiszem. Szerintem inkább ez csak egy ilyen érdekességhullám. Az újdonság varázsa? Egyrészt az újdonság varázsa, másrészt meg tényleg mesterséges intelligenciával valóban nagyon vonzó és nagyon tökéletes emberpéldányokat, vagy annak látszó valamiket lehet legyártani, amik minden szempontból tökéletesek, és szemszájnak ingere tudnak lenni akár férfi, akár női oldalról. De lehet, hogy meg fogjuk unni ezt a tökéletességet. Talán pont azért, mert most már évtizedek óta kapjuk, mert kezdődött a magazin címlapok retusálásával, folytatódott a Photoshoppal, és most itt van a mesterséges intelligencia, ami erre fölteszi a koronát. És azt hiszem, hogy a mai ember, vagy akár a mai fiatalok számára már egy ilyen természetesen jelenlévő dolog, hogy folyamatosan ilyen nagyon tökéletes embereket, vagy éppen dolgokat látunk. És talán pont emiatt bízhatunk abban, vagy feltételezek egy olyan forgatókönyvet, hogy az igazi, amiben van valami szerethető kis szépséghiba, hogy az lesz igazán érdekes, vagy az lesz a más, tehát hogy lassan az kerül kisebbségbe, mivel mindenki nagyon filterezi magát is, amikor felrakja a közösségi média képeit. Lehet, hogy fölébred majd az emberekben a vonzalom, mint újdonság iránt, újra felfedezzük a valódi emberi szépséget. A természetességet. A természetességet és az embert a maga esendőségében és tökéletlenségében. Élt már meg az emberiség olyan, hogy vissza a természetbe, természetesen ezt egy más jellegű formában, de ettől függetlenül ez sem kizárt, hogy ez ismételten megtörténjen. Tovább mennék egy olyan részével, amit egyre többet láthatunk egyébként a közösségi médiában, aminek ugye van AI, tehát azaz mesterséges intelligencia kötődése, ami pedig az úgynevezett 15 másodperces Reels videók világában észrevehető. Rengeteg mesterséges intelligencia által kreált videóval találkozhatunk, amik már 100%-ban AI generált tartalmak. Itt bármit el tudunk képzelni, a kiskutyából a madárrá változástól egészen odáig,
hogy celebek, hírességek szólalnak meg képről animálva, tehát csak pusztán egy fotóról animálva, és csak hogy említsek egy ilyen példát, nyilván tudományos műsorban vagyunk, de miért nem említhetnénk valóságbéli példákat? A legfrissebb dolog, amivel én találkoztam, a Jákob Zoli féle osztogatás és jótékonyság, amiben arra bíztatta a generált tartalom a követőket, hogy köszönjék meg a poszt alatt a nem tudjuk, hogy micsodát. Ezen kívül pedig osszák meg ezt a képet. Hogy ez most mennyire veti fel az adathalászatnak a kérdéseit, az megint egy másik dolog. De ettől függetlenül mennyire jelenthet veszélyt az ilyen szintű és egyre fejlettebb megtévesztése különböző korosztályú felhasználóknak? Igen, ez valóban ijesztő egyébként, amikor végigpörgetem a közösségi médiát, és azt látom, hogy sokan újonganak és lájkolnak és gratulálnak ilyen tartalmak alatt, ami hát én azt gondolnám, hogy a szemünket kiszúrja, hogy nem valóságos, de hát sokak számára meg mégiscsak, vagy sokakat mégiscsak megvezet, nyilván főként az idősebb korosztályba tartozókat. Most, hogy közeledik a karácsony, rengeteg olyan hiper-szuper csodálatos szép süteménnyel találkozom, vagy karácsonyi dekorációval, ami nagyon jól néz ki, és mindenki ott gratulál, hogy hú, de ügyes vagy annak, aki elvileg posztolta, aki nem is létező személy, és hát aztán utána meg majd nyilván, akinek kireped a beigli karácsonykor, az meg ezen fog sírni, és próbálja magát összevetni ezekkel a csodákkal. És ez valahol tényleg nagyon rossz, hogy sokakat megtévesztenek. De hogyha jósolnom kéne, akkor ez nagyjából egy év alatt le fog futni, olyan szempontból, hogy addigra már a nyugdíjas korosztály számára is nyilvánvaló lesz az a tény, hogy ilyenek vannak. Tehát a más nem, akkor az unokák közölni fogják a nagymamával, hogy hát nagyi, ez egy AI kép, amit megosztottál, hát nem már. És akkor ő meg fölvilágosítja majd a szomszédasszonyt, hogy hát de ez csak az AI csinálta, és előbb-utóbb ennek el kell, hogy terjedjen. Már most is nagy változás van mondjuk a pár hónappal ezelőtti állapotokhoz képest, amikor még tényleg sokkal többen bevették. Most már azért egyre többen jelzik az ilyen posztok alatt, hogy de hát ez AI, meg hogy ez nem valóságos. Viszont itt jön a következő probléma, ami talán még ijesztőbb, az, hogy utána mi jön. Tehát, hogy utána jön a teljes elbizonytalanodás, hogy úristen, de akkor mi az, ami valóságos? Akkor, hogyha az XY megosztotta a karácsonyi sütéjét, ezt elhihetem, hogy ezt most tényleg ő sütötte, és nyilván ez csak egy banális példa, de ennél fajsúlyosabb dolgokban is, hogyha folyamatosan megkérdőjelezzük a valóságot is, akár, vagy bármit meg, tehát semmiben sem lehetünk biztosak, nem hihetünk a szemünknek, hogy amit látunk, az tényleg az az ember valóban az mondta-e, tényleg ezt mondta-e, tényleg ott volt-e, lehet, hogy az egész csak a mesterséges intelligencia kreálmánya. Na ez az, ami ijesztő, hogy eljöhet egy ilyen a teljes elbizonytalanodás kora, amikor nincsenek kapaszkodóink ezt illetően. Ez a felismerés a mesterséges intelligencia jelenlegi tudását képes majd lefedni vagy kiszűrni azon tekintetben, hogy a gyermekek és az idősek és egyben a szomszédok megbeszélik egymás között, hogy hát ne higgy annak, az úgyis egy generált tartalom, ez a mesterséges intelligencia tartalom. Mi van akkor, hogyha ez mégis tovább fejlődik annak irányában, hogy már szinte meg se tudjuk különböztetni a valóságot a generált tartalmaktól? Abból indulok ki, saját példából indulok ki, hogy egyre több olyan tartalommal találkozni, ami már sokszor azt lehet mondani, hogy 90-95%-ban, még ha csak másodpercekig is, de megtévesztő, nagyon megtévesztő tud lenni. Nem tudja mondhatni azt, hogy ez a technológia nem képes még talán arra, hogy folyamatosan fenntartsa ezt a folyamatot, de másodpercekig képes a megtévesztés erejével játszani. Igen, és nyilván, hogyha fél év múlva ülünk le beszélgetni, akkor lehet, hogy erről meg már jelen időben beszélhetünk. Ez biztos, tehát ez borítékolható, hogy eljön az, amikor a szemfülesebb szemlélő sem fogja tudni megmondani, hogy akkor pontosan mi is az, amit látunk. Ennek igazából egyetlen ellenszere lehet. Egyrészt az, hogy az emberiségben tudatosulni fog, hogy igen, soha nem tudhatjuk igazából, hogy amit a médiában látunk, az most valósága vagy sem. A másik meg az, hogy talán elkezdenek majd felértékelődni azok a média platformok,
amik meg tudják mutatni az embereknek azt, hogy hitelesek, és amik jó tapasztalatokat adnak az embereknek, és széles körben el tudják nyerni az embereknek a bizalmát. És ilyen tekintetben még akár az sem kizárt, bár lehet, hogy sokan megköveznének ezért a naívan optimista víziómért, de ki tudja, lehet, hogy éppen a média szakmák és az újságírás újjászületését hozza majd magával mindez. Mert lehet, hogy az emberekben föltámad az igény arra, hogy a forrást nézzék, hogy ne csak az eléjük kerülő tartalmat vegyék figyelembe, hanem megnézzék azt, hogy ezt ki tette közzé, milyen platform tette közzé, melyik csatornán láttam. És hogyha abban a csatornában elkezdenek bízni, mert pozitívak a visszajelzéseik, és mert megtapasztalták, hogy ott mondjuk tényleg a valóságot kapják, és tényleg értékes tartalmakat kapnak onnan, akkor lehet, hogy fokozottan a figyelmük errefelé fog irányulni, és a személytartalmat pedig jobban negligálják. És talán tényleg a mesterséges intelligencia az, ami az utolsó késdöfést adja annak a típusú médiatartalom fogyasztásnak, ami az elmúlt években vagy évtizedekben kialakult, mert tényleg annyira elegünk van már abból, hogy látjuk a cikkeket a kattintásvadász címekkel, és már szinte biztosak lehetünk benne, hogy hiába nyitjuk meg, úgysem azt fogjuk kapni tőle, ami a címben van. Hogy nem lesz benne gyakorlatilag semmi, legfeljebb valami félreinformálás, vagy valami körítés. Dezinformáció, vagy valaminek egy idegen nyelvű cikknek a fordításának egy részlete, már kép sincs ott normálisan, maximum egy link az Instagramra, vagy éppen mesterséges intelligencia generálta kép, és szerintem előbb-utóbb az emberek ezt le fogják rúgni magukról, mert semmi, tehát az újdonság varázsa már eltűnt, már túltelítődtünk vele, már nem kattintunk rá, mert úgy sincs értelme, viszont hogyha valahol találunk egy ténylegesen értékes médiatartalmat, amit mondjuk egy újságíró valós befektetett munkával hozott létre, és mondjuk elment valahova, mint riporter, és ott tényleg megmerítkezett annak a közegnek a hangulatában, és azt adja számunkra vissza, akár írásban, akár mozgóképen, vagy egy jó operatőr ott tényleg láttatni tudja velünk azokat az apró kis emberi dolgokat, amik annak az adott közegnek a hangulatát visszaadják, meg azt az életet visszaadják, ami ott abban a közegben, millióben zajlik, akkor ez viszont már annyira hiánycikké vált, hogy szerintem emiatt lehet majd érni. Ez az úgynevezett autentikusság, és akkor fogalmazhatnánk így is. Felmerül az a fogalom, amit úgy hívnak, és erre már te is utaltál, a média hiteltelenség, vagy a média hitetlenség, ami új keletűként hathat, de egyre többet hallunk egyébként erről. Egy híres magyar podcast adásban, sorozatban is beszélgettek már erről a szereplők, ami arra enged minket következtetni, hogy a mesterséges intelligencia előbb-utóbb eljuttathat minket oda, hogy tényleg nem vagyunk hajlandók semminek sem hinni a következőkben. Ez mennyire kopogtat már az ajtóban, vagy mennyire jött be már, ha úgy akarok fogalmazni, mennyire jött be a szobába ez a jelenség már, és itt van köztünk, hogy már tényleg nagyon sokan nagyon megszűrik azt, hogy milyen tartalmakat fogyasztanak, és egyből tegyük fel, elkattintanak, elpörgetnek, elhúznák a képernyőt. Én abszolút azt érzékelem, hogy már itt van a szobában, legalábbis a saját szobámban érzem, de lehet, hogy az én képem az torz olyan szempontból, hogy nyilván foglalkozom ezzel a jelenséggel, meg az ismeretségi körömben is sokan tisztában vannak ezzel. Nyilván vannak olyan rétegek és korosztályok, nyilván korosztályfüggő is, mert a fiatalabbak talán jobban képben vannak ezzel, és azoknak kevésbé kell elmagyarázni, hogy mi is az a mesterséges intelligencia. Nyilván nagyon sokan még nem tudják, és bele fog telni
évekbe, vagy lehet, hogy egy hosszabb időszakban az biztos. Igen, szerintem annyira nem is lesz az hosszú ez az időszak, tehát azért szerintem gyorsan terjed ez az információ, hogy mi az a mesterséges intelligencia, és egyre többet beszélünk róla, és egyre több a hasonló beszélgetés, mint ami most itt köztünk folyik, és egyre többször téma ez. Tehát szerintem azért nem lesz olyan nagyon hosszú idő, amíg ez mindenkiben tudatosul, és tényleg eljön majd ez az elbizonytalanodás, aminek sok negatív hozadéka is lehet, a gyanakvás, a szorongás, a frusztrációk, hogy tényleg nincs mibe kapaszkodni, és kinek nem hihetek? tudhatom. Igen, és nézek egyik sarokból a másikba, hogy akkor honnan mi ugrik rám, és vajon azt hihetem-e, és az tényleg úgy van-e, és kinek hihetek, és vannak-e még hiteles emberek, szereplők, akár politikusok a világban. Tehát biztos, hogy lesznek ennek negatív hozadékai is, viszont hogyha elérjük ezt a koppanópontot, amikor tényleg ez már így mindenki számára világos, hogy igen, nem hihetek sohasem a szememnek, a fülemnek, és bármikor becsaphatnak, na, szerintem onnan lehet majd elkezdeni építkezni is, hogy akkor a médiaszakmák is egy új kihívás elé állnak majd, hogy most akkor lehet bizonyítani, meg lehet mutatni, hogy azért igenis tudunk olyan platformokat csinálni, amikben bízhatnak az emberek, és akkor bizony sokkal nehezebb lesz elnyerni az emberek bizalmát, és sokkal nehezebb lesz a hitelesség státuszát megszerezni az emberek szemében. Viszont ez szerintem a médiának is jót fog tenni, hogy ezért bizony többet kell majd tiplizni, és jobban meg kell dolgozni. Kell egy úgynevezett traumapont majd ahhoz, hogy tudjunk újonnan, akár a jövőben is építkezni. Igen, ez egy jó kifejezés, azt hiszem valami ilyesmiről van szó. Amondó vagyok, folytassuk majd a beszélgetésünket a médiakritikusság újragondolásával, aztán majd azt is megbeszéljük, hogy mi lenne az a médiakritikusság akár a jövőben, de menjünk egy rövid reklámra, úgyhogy köszönöm az eddigi válaszaidat. Köszönöm szépen én is. És a kedves nézőknek is üzenem, ne menjenek sehová, most egy rövid reklámra megyünk, de már is visszatérünk. Ugye a Jack-o'-lantern, ugye így nevezik angolul magát ezt a töklámpát. Érdekes lehet, aki úgy mondjuk szeret olvasni, mert egy tényleg kivételes emberi pálya és pályafutás, meg tanmese a kitartásról. Tehát... Ezek a hírek eddig is velünk voltak, vagy ez hasonló megfigyelések és álhírek. Valójában nincs ok nagyobb ufólásra, mint egyébként. Melyik a kettő közül a nehezebb, az embert tanítani, vagy a kutyát tanítani? Hát az embert, nyilván az embert, mert mi sokkal árnyaltabbak vagyunk. A kutyára azt szoktam mondani, hogy nála vagy fekete, vagy fehér valami. Azért a kutya intelligenciája 3-4 éves gyermekéhez hasonló. Sokan azon a véleményen vannak, és talán én is hajlok felé, hogy ezt osszam, hogy például a gyerekeknek az első 3 életévükben mozgóképpen nem is nagyon kellene, hogy találkozzanak. Azt gondolom, hogy minden gyermeket, attól függetlenül, hogy sajátos nevelési igényű vagy nem, egyénileg kellene differenciálni, amit a tananyagok és különböző törvényi hozások nem nagyon engednek meg. Úgyhogy ilyen szempontból a versek olvasása, a verstanulás, versmondás terápiás értékkel is bírhat, és tényleg nagyon sokszor segíthet nehéz helyzetekben. Ha megkapja azt a tervezet, hogy ezt a házat kell felépíteni, egy funkcionális analfabéta, hogy fogja felépíteni ezt a házat? Mint a következőre behozott, tehát Attila szívesen állít valótlan dolgokat itt rendszeresen, de a következőre behozom. A múltban a csőcseréket azt mindig a szélső jobb adta. A mindiget azt nyilván a rendszerváltás óta értem én. Annál visszább Korpányi Ernő kollégán kívül azt emlékezete senkinek nem ér a kötődésem, tehát szerintem ott a sikernek a receptjét azt valahol német Szilárd konyhájába, a madárteljes pacal környékén kell megtalálni. Hát szerintem ez kétirányú dolog, lehet, hogy már hamarabb kellett volna. Nagyon sok termék még olcsóbb lett, mint ástopp alatt.
de ne legyenek tévképzeteink ez sehol. Tehát, hogy se Magyarországon, se Németországban, se Franciaországban, se Amerikában. Nehéz elhinni, amit mondanak, mert a valóságot nem tükrözi. A reklám előtti percekben már legalább mondhatni azt, hogy ugyanannyi lehetőséget és ugyanannyi veszélyt említettünk meg a mesterséges intelligencia kötődésében és a média világában betöltött szerepével kapcsolatban. Említettem, hogy vendégünk a stúdióban dr. Pusztai Virág, és ígértük a kedves nézőknek, hogy folytatjuk a beszélgetésünket azzal, hogy milyen értelemben értelmeződik újra, az értelmen belül értelmeződik újra a médiakritikusság fogalma. Lehet egyáltalán arról beszélni, hogy újraértelmeződik ez a fogalom? Igen, bizonyos szempontból újraértelmeződik, vagy még nagyobb hangsúlyt kap, mint valaha. És talán most már az embereknek is kevésbé kell ezt hangsúlyozni, hogy ez mennyire fontos, hiszen a saját bőrünkön tapasztaljuk, hogy úton útfélen megpróbálnak bennünket félrevezetni, akár pont a mesterséges intelligencia generálta képsorokkal. Úgyhogy abszolút nagyobb hangsúlyt kell erre fektetni, mint korábban. Vezethet ez a fajta médiakritikusság, vagy a mélyebb megértése ennek az egész jelenségnek ahhoz, hogy krízis helyzetek állhatnak elő például más életbéli szegmensekkel kapcsolatban? Gondolok itt például politikai krízisekre is akár, belbiztonsági krízisekre. Több országból is hallani, és nem csak magyarországi példákkal tudunk élni az utóbbi hetekből, de több nagyobb országból is hallani olyat, hogy a mesterséges intelligencia akár választásokba is szólhat bele. Igen, ezt folyamatosan tapasztaljuk, és hát nyilván a közelmúltban Magyarországra is begyűrűzött egy ilyen helyzet itt anélkül, hogy belemennénk a politikában, nyilván a különböző napvilágot látott hangfelvételek kapcsán ugye ment a találgatás, hogy ez most valós vagy nem valós. És tényleg ebben az az aggasztó, hogy innentől kezdve bármi megkérdőjelezhető. Tehát bármi elő is állítható mesterségesen, de ugyanakkor a valós tartalmak is megkérdőjeleződnek. Tehát hogyha valakit valami lebuktatna, akkor is lehet mondani, vagy aki abban akar hinni, vagy abban szeretne hinni, hogy ez nem valós, akkor az azt mondja, hogy hát ez biztos a mesterséges intelligencia csinálta, aki pedig abban szeretne hinni, hogy valós, és annak akar kárörvendeni éppen, az pedig akkor megpróbálhatja bizonygatni ennek az ellenkezőjét. Ráfogható most már akkor mindenre? Bármire rá tudjuk majd fogni, hogy ez nem valós tartalom. Egy bármilyen jellegű telefonbeszélgetésre, akár ráfoghatnánk a mi beszélgetésünkre is, hogy ez nem valós tartalom, akár pár év múlva? Igen, sajnos ez a szomorú valóság, és hát ez valószínűleg nem tesz. Rövid távon biztos nem tesz jót a demokráciának, mert lehet, hogy sokakból azt az érzést fogja kiváltani, hogy a politika teljesen kiszámíthatatlan, úgyse lehet tudni, hogy ki mit hazudik, igazából folyamatosan át vagyunk verve, inkább nem is foglalkozom az egésszel, és nem motiválja az embereket arra, hogy utána járjanak a dolgoknak, és információkat szerezzenek, és tájékozódjanak, mert úgy látják, hogy ez úgyis szinte lehetetlen, és nyilván ez nem segíti elő a felelősségteljes állampolgári döntéseket. De talán ezen is túllendülünk, abban bízom, hogy igen, ez így leesik mindenkinek, hogy valóban bármilyen felvétellel bármikor megvezethetnek bennünket, de talán ez is arra sarkal majd mindenkit, hogy a forrásokat egy kicsit jobban válogassuk meg, és nézzük meg, hogy ki tette közzé, és annak mi állhatott az érdekében, és kritikus szemmel nézzük ezeket, és talán azért, ha a közeljövőben el is dönthet választásokat, de a későbbiekben azért nem, mert már mindenki legyinteni fog rá, hogy hát ez van. Talán ez a legegyszerűbb kifejezés erre. Ez a jövő, vagy pedig a jelen, vagy inkább a múltnak a médiakritikussági gondolkodása? Pusztán abból kiindulva, hogy az utóbbi időben egyre több olyan fogalom is megjelenik a közbeszédben, hogy mesterséges intelligencia vizsgáló szoftverek, ezen kívül generált tartalmak kiszűrése, tehát olyan emmi generált
programokról beszélünk, ami a mesterséges intelligenciát szűri, tehát vagy saját magát, vagy egy másfajta kódolását szűri ennek. Eddig ugye azt az oldalát ismertük a kritikusságnak, hogy ki írta, mikor írta, hogyan és kire hivatkozik. Akkor lehet, hogy új eszközöket kell beépítsünk a napi vagy heti rutinunkba, hogy tudjuk azt, hogy ez vajon valós. Ha azt írták, hogy ma például, tételezzük fel, most mondok egy nagyon banális példát, 200 forinttal még jobban beszakad a forint, és bármilyen hivatkozásokat is megtesznek, közben videót is vágnak be, akkor lehet, hogy most már szoftvereket is használnunk kell majd. Igen, valószínűleg, hogy a mesterséges intelligenciát kiszűrő programoknak nagyobb lesz a jelentősége a jövőben. Nem tudom, egyébként ehhez nem értek, hogy ezek mennyire működnek jól, vagy mennyire fognak a jövőben tényleg hitelesen szűrni. Az biztos, hogy a forrás megjelölésnek szerintem minden eddiginél nagyobb szerepe lesz, mert onnantól kezdve az, aki nyilvánosságra hoz egy ilyen tartalmat, akkor azért valamennyire védett lesz, hogy én ezt innen szereztem. Ha pedig én azt állítom, hogy én magam rögzítettem ezt, és tényleg a valóságból vettem föl, akkor pedig nyilván, hogyha hazudok, akkor az visszaéghet rám, és akkor a hitelességem azonnal megdől. Tehát talán a média oktatásnak és a kritikus médiafogyasztásra való nevelésnek is egy sarkalatos pontja lehet a jövőben az, hogy felhívjuk a figyelmet a forrásra való odafigyelésre, hogy nézzem meg, hogy milyen forrásból származik. Talán egy kicsit részletesebben is, ne csak felületesen. Igen. Azok alapján, amit mondasz, bennem még az az érzés is előállt, vagy úgy felszínre tört, hogy talán felülértékelődik a személyes találkozók, a személyes megbeszélések és a csoportos tartozásnak a személyes megélése egy közösségen belül. Gondolok itt például egy beszédre, egy hírközlésre, és hogy ez a hiszem, ha látom, talán átalakul azzá, hogy hiszem, ha ott vagyok, és úgy látom. Igen, hiszem, ha tapasztalom a bőrömön. Talán az egy jobb kifejezése. Bár ki tudja, lehet, hogy pár év múlva meg már arról fogunk beszélgetni, hogy a mesterséges intelligencia kilép a 3D-be és megérinti a vállunkat. Szóval nem tudni, hogy hova robotok vezet tekintetében majd ez viszont ez már megtörtént. Bocsánat, hogy szabadba vágok. Igen, akkor ez szerint már ez meg is valósul, amiről beszélünk, de nyilván ezt olyan kontextusban képzeljük el, hogy akár olyan alakot ölt, akiket ismerünk. Legyenek azok például hírességek, már nem élő hírességek, akiknek már nem csak a hangját hozzák vissza, hanem akár testben is visszatérhetnek. Na nem tudatban vagy lélekben, de testben visszatérhetnek. Nyilván ez már azért úgy súrolja erősen a sci-fi határt, a science fiction határát azért. Igen, sorolja, de ettől függetlenül valóban ezzel is szembe kell néznünk, mert bármi megtörténhet, mert elképesztő technológiai fejlődés van, úgyhogy igen, ez is lehetséges, hogy ránézésre és tapintásra is a valósághoz hasonló dolgokat tud majd szimulálni a mesterséges intelligencia, nem tudhatjuk. De én is azért abban bízom, hogy valóban az ember-ember közi kapcsolatok mindenképpen föl fognak értékelődni ezáltal. És itt vannak például a virtuális influencerek. Persze érdekesek, meg népszerűek, de valószínűleg, vagy legalábbis én így látom, és persze lehet velem vitatkozni, meg kell is, sőt, minél többet beszélgetünk erről, meg vitatkozunk, annál jobban fel tudunk készülni a jövőben várható eseményekre. Szóval itt vannak a virtuális influencerek, nézzük őket, érdekesek, de sőt, már azt is meg tudom csinálni, hogy saját magam helyett kreálok egy avatárt, és az beszél helyettem a videón, és akkor ő mindig szép, és mindig tökéletes, és nincsen rajta pattanás, meg ránc, meg jól áll a haja. De egy idő után, hogyha csak ezek vannak, akkor el fog jönni az a pont is, hogy de miért ne lehetnék ott én akár, mint ember? És lehet, hogy a néző számára meg az lesz az érdekesebb, hogy jó, ezeket már láttam, már annyi ilyen tökéletes robotot láttam,
hogy nézzük akkor meg magát az embert. És persze lehet azt is, hogy akkor a mesterséges intelligencia arra felé veszi az irányt, hogy akkor annak is lesz egy pattanása, és annak is rosszul fog állni a haja, vagy nem tudom, vannak már ilyen túlsúlyos virtuális influencerek, például ilyen is van. Na jó, de hogyha már rosszul áll a haja, meg van pattanása, akkor már minek? Tehát akkor miért ne lehetne ott a valóságos ember helyette, hogyha az már teljesen ugyanolyan? Mert például erről meg szoktunk feledkezni, hogy azért mégiscsak él ezen a bolygón 8 milliárd ember, és attól, hogy itt van a mesterséges intelligencia, azért azok az emberek akarnak valamit kezdeni magukkal. Bennük van a vágy, hogy megmutatkozzanak, hogy kapcsolódjanak a másik emberrel, hogy elmondják azt, ami bennük van. És egy idő után mi motiválna engem arra, hogy magamat helyettesítsem egy mesterséges intelligencia generálta szereplővel, amikor én magam is inkább arra vágyom, hogy a másiknak az igazi arcát lássam. Tehát ennyiből hajlok egy kicsit az optimizmusra, hogy talán ez nem fog kiveszni, mert az emberben mégis egy olyan vágy van, amit nem nagyon lehet kiégetni, vagy az élményekkel elnyomni, és amire nem ununk rá, és ez az egymással való kapcsolódás. És ez ügyben még szerintem nem, vagy talán soha nem, reményeim szerint soha nem fogunk eljutni oda, hogy erre ráunjunk. És egy alapvető példából induljunk csak ki. Nem biztos, hogy megvenné bárki, vagy sok ember azt a kézkrémet, vagy legyen az bármilyen termék, amit egy generált influencer, egy mesterséges intelligencia által generált influencer reklámozna. Hát hogyan képzelnék azt el valaki, ez borzasztóan kontraproduktív lenne. Így is megvan egy elég erős visszhangja annak, vagy ilyen ellenérzéseket vált ki az, amikor létező influencerekkel akarnak valamit reklámozni, és pusztán azért, és magamból kiindulva is, a belevonódás érzésének a hiánya. Tehát, hogy úgy akar valaki valamit reklámozni, hogy közben ő nem is feltétlenül érintett ebben, csak ugye felolvas egy szöveget, ami frappánsan áll neki, mert sokan követik. Talán, hogyha ezt még megfékeljük az Emmivel, akkor ez még nagyobb ellenérzést válthat ki az emberekből, és megkövetelnék a természetest, a valódit és az autentikus tartalmat, legyen az reklám vagy bármi. Az oktatásra rátérve itt már ugye említetted azt, hogy hogyan lehetne ezt az oktatásban megfelelően kihangsúlyozni. Mikortól kellene vajon ebben a folyamatosan és itt tényleg exponenciálisan fejlődő modern világban a média tudatosságot már a gyermekeknek átadni, és megfelelően oktatni nekik? Hát talán attól a pillanattól kezdve, amikor elkezdenek médiatartalmat fogyasztani. Tehát nyilván első körben a család és a szülők felelőssége az, hogy egyrészt a gyerekeknek az élete mondjuk első 3 évében azért még a valós élmények azok tendáljanak a 100%-hoz, és csak utána kezdjék el a médiatartalmakkal megismertetni őket, és hát a példamutatás az nagyon fontos. Nyilván, hogyha a kisgyerek azt látja, hogy a szülei is állandóan a telefonjukat nyomkodják és pörgetik ezeket a tartalmakat, akkor két dolog lehetséges egyébként, vagy az, hogy mivel gyerekkorában annyira nélkülözi mondjuk a figyelmet és az érzelmi elérhetőséget, hogy felnőtt korában annál fontosabb lesznek neki az ember-ember közi kapcsolatok és az emberi figyelem, és az, hogy tényleg akivel beszélgetek, annak a 2 szeme rajtam legyen, vagy pedig nyilván ő is ezt szokja meg, és akkor ő is valahogy így tud majd létezni, hogy nem a másik emberrel, csak a másik ember mellett, mint amit sajnos nagyon elszomorító, hogy néha látjuk ezt a szülőkön, hogy akár már szoptatás közben is a telefonját nézi, vagy később, amikor a kisgyerek ott van ugyan mellette, de nem ráfigyel, hanem mondjuk a telefonjára. Szóval most egy kicsit elkalandoztam, de nyilván a példaadás az, hogy a szülő inkább
kevesebb mennyiségben, de minőségi tartalmat fogyaszt. Nyilván, hogyha ezt látja a gyerek, akkor az már jó. Valamennyire az ő maga szintjén már szerintem kicsikortól érdemes neki elmagyarázni, hogy mi az, hogy média, és mi az, hogy mesterséges intelligencia, és nyilván úgy is látni fogja, és ott vannak a kezében a technológiai eszközök, amikkel mondjuk nyilván videót lehet készíteni, meg képet lehet készíteni, és szerintem az is fontos lesz, hogy az iskolákban pedig tanítsuk meg a gyerekeket a mesterséges intelligencia használatára, mert abban biztos vagyok, hogy nem az elszigetelés a megoldás, meg az lehetetlen is, viszont hogyha valaki tudja, hogy én hogy tudok mesterséges intelligenciával szöveget generálni, képet generálni, mozgóképsort generálni, akkor nyilván fölismeri, hogy lehet, hogy akkor ez is az, amit én éppen olvasok, látok, hallok, és akkor így jóval kritikusabb lesz a vele szembe jövő tartalmakkal is, hiszen ha én meg tudtam csinálni, akkor nyilván ezt bárki meg tudta csinálni, és akkor lehet, hogy ez nem a valóság. Szóval az oktatásban szerintem ennek mindenképpen be kell, hogy gyűrűzzön akár ilyen szinten is, hogy igenis tanítsuk meg őket ezeknek a szoftvereknek a használatára is, amellett, hogy tehát az nem elég, hogy szónokolunk nekik, hogy ott ez a mesterséges intelligencia, és ez nagyon rossz, és figyelj oda, mert becsaphatnak. Hogyha ezt tapasztalják a saját bőrükön, akkor az sokkal hasznosabb lesz. Használd jól, és használd hasznosan, vagy akár a közösségépítés erejére, vagy pusztán valamilyen közös jó érdekében. Lehet az például az osztály, az a közös jó, vagy az értékközösség, vagy legyen az bármilyen másfajta lehetőség. Például ismeretterjesztő filmek esetében használni EMI által generált animációkat, amik már képesek arra, hogy a tudósok által közölt információkat, adatmennyiségeket megjelenítik az emberek előtt. Legyen az például 2 fekete lyuknak például az összeolvadása, vagy egy szupernóva robbanás. Tehát ez már mind olyan, hogy is nyilván jelöli az ember olyankor, hogy generált tartalmakról beszélünk, de ettől függetlenül segít a vizuális fejlődésünkben talán, a képi és vizuális, a képzelőerőnk fejlesztésében. Persze, hát nyilván ennek rengeteg haszna lehet, hogyha akár szimulálunk valamit, vagy az oktatásba is be lehet vonni. Nyilván az oktatást azt nagyon át fogja alakítani a mesterséges intelligencia térnyerése. Egyrészt van egy csomó pozitív hozadék, a szemléltetésben szuper jól lehet majd használni. Másrészt hát ezt én is így egyetemen oktatva tapasztalom, hogy mondjuk beadandó dolgozatot kérni, azt például már nem nagyon van értelme, mert hát legeneráltatja a hallgató a szöveget a mesterséges intelligenciával, és hát tanár legyen a talpán, aki fölismeri, hogy ez az. Ez szerint akkor újra értelme lesz, és ugyanoda lyukadunk ki, amiről az előbb beszélgettünk, a személyközi kapcsolatoknak és beszélgetéseknek, amikor egy beadandó helyett inkább beszélgessünk arról, hogy mi a véleményed róla, vagy mit olvastál róla, vagy mit tudsz róla elmondani. Igen, vagy akár adj be egy videót, ha mindenképpen beadandóról van szó, amiben te elmeséled, hogy ezt a dolgot hogy látod, de igen, nyilván a szóbeli interakcióknak még inkább megnőhet a jelentősége, aminek lehetnek további pozitív hozadékai, hogy újra egy kicsit megtanulunk szóban kommunikálni, mert azért ez is elég komoly hiánycikk, hiszen nagyon sok minden áttevődött az online térbe, főleg a Covid óta, meg az oktatásban is teret kapott a távoktatás, ami egy tök jó dolog alapvetően, de sokszor tapasztalom azt akár a 20 évesek körében is, hogy nagyon nehezen fejezik ki magukat szóban, és mondjuk akár egy vizsgáztatás során is érzem, hogy tudja, és nem tudja szavakba önteni mégsem a kérdésemre adott feleletét. Még az adás előtt beszéltünk arról, ahogy te is fogalmaztál, hogy te inkább pozitívan látod a helyzetet, és ezeknek a dolgoknak a lehetséges alakulását, de most arra kérnélek, hogy egy rövid 1-2 perces gondolat erejéig oszd meg velünk, hogy mi lehet annak a pozitivitásnak az oka. Tehát, hogy tényleg képesek leszünk ezt a kétélű kardot, ezt a kétoldalú érmét majdan ilyen pozitív oldalról nézni és használni? Hát lehet, hogy én vagyok tényleg gyalázatosan és naív módon optimista, és biztos, hogy sokan vitatkoznának velem ezekben a dolgokban. Nyilván azért bőven van veszélye, tehát az se jó, hogyha csak
a technológiai fejlődés pozitív hatásait és áldásait ünnepeljük, tudomásul kell venni a veszélyeket, tehát az nagyon nem jó, hogyha a homokba dugjuk a fejünket, hiszen csak akkor tudunk felkészülni a ránk váró új kihívásokra, hogyha nem hazudjuk el ezeket a veszélyeket. Viszont azért én azt se szeretem, hogyha teljesen borulátó a forgatókönyv, és mindenki csak a vészharangot kongatja ez ügyben. Ezt nyilván rengetegszer megtették a történelem folyamán, amikor valamilyen változásnak voltunk a küszöbén, vagy akár egy kommunikációs mérföldkő következett be az emberiség történetében, és akkor ezt lehet válságként, meg változásként is apostrofálni. A változás az biztos, tehát az egyértelmű. Ez az egy, ami biztos. És sok mindennek a válsága is, de sok minden meg nem is baj, hogy válságba jut. Tehát szerintem a mesterséges intelligencia térnyerésével egy csomó olyan jelenség is a süllyesztőbe kerül, aminek talán ott is van a helye. De nyilván az nagyon fontos, hogy erről sokat beszéljünk, sok oldalról beszéljünk, vitatkozzunk róla. Az én itt talán felvázolt optimista forgatókönyveimet is nyugodtan lehet vitatni, meg biztos, hogy lehet is és kell is. Föl kell készülnünk arra, hogy mi lesz a jövőben. Úgyhogy fiatalokkal is sokat kell erről beszélgetni, gyerekekkel is, és bizony az idősekkel is, mert őket pedig föl kell világosítani a technológiai újdonságok hozadékairól, mert itt most bizony erre is szükség van. Igen. És azt kell mondani, hogy a lehetőségek tárháza végtelen, és végtelen is marad majd a közeljövőben is. Talán több energiát kell majd arra fektessünk, hogy megismerjük és meg akarjuk ismerni a mesterséges intelligencia lehetőségeit és egyben veszélyeit is, ne pedig arra szánjuk az időt, hogy tiltsuk és hogy eltávolodjunk tőle, mert valójában a tiltás soha nem vezet jóra, hanem inkább a megismerés és talán a megfelelő használat. Köszönöm szépen, hogy elfogadtad a meghívásunkat. Köszönöm szépen én is, és a zárószavaiddal csak egyetérteni tudok. És a kedves nézőknek is köszönöm szépen, hogy ebben a tandemadásban is velünk tartottak. Tartsanak velünk legközelebbi adásainkban is. Viszontlátásra!